Örömmel és tisztelettel köszöntöm a Művészetmalom vendégeit, látogatóit ezen a eléggé izgalmas
áprilisi szombaton, és az első impresszióm, amikor bejöttem ide, az volt, hogy itt most egy valódi áprilisi kiállítást látunk. Színekkel, izgalmakkal, mindennel tele. Konkoly Gyula festőművész kiállítását fogjuk láthatjuk. Nagy öröm számomra, évek óta készültünk erre a kiállításra, és hát a Szentendrei Művészetmalom és a Szentendrei Művészetért Alapítvány végül sikeresen összehozta ezt a kiállítást. A megnyitót Sturcz János kollégám fogja tartani. Kedves egybegyűltek! Az itt és most látható kiállítás, ha nem is törekszik teljességre vagy rendszerezésre, de bő válogatásban hiteles keresztmetszetét adja Konkoly Gyula úgynevezett realista festészeti periódusának, annak a párbeszédnek, amelyet az elmúlt 25 évben a klasszikus festészettel folytatott. Ám ennek a történetnek a kezdetei jóval korábbra nyúlnak vissza, Konkoly Gyula 1971-es konceptművéig, amely számomra művészi emberi tisztánlátásának és következetességének is egyik fő dokumentuma. A Párizsban megfogalmazott tézis így szólt: a művészet ez év december 31-én megszűnik. Aki e dátum után művészetet hoz létre, tudnia kell, hogy az már nem érvényes. A kijelentés generációjának hazai képviselői közül az elsők között tudatosította az avantgárd szemléletmód lezárulásának, a minimalizmus és a konceptuális művészet akadémiával merevedésének tényét. De tágabban értelmezve is nyomatékosította a művészet társadalmi helyzetének elbizonytalanodását, jelentőségének jelenkori megkérdőjeleződését, a nemzetközi szórakoztató ipari bizniszbe való beolvadását. A Konkoly művészetét érő elutasítások legtöbbször éppen a nagycsöcsű nőkre, a kicsbe hajló pipacsos mezőkre hivatkoznak, és a magasrangú festőiségnek a kommersz reklámmal, gicsel való provokatív összekeverését károztatják. Pedig Konkoly pontosan az internet nudista, naturista honlapjairól, képesújságokból, természetrajz és utazási filmekből vett képeinek felhasználásával utal a kortárs kultúra ellentmondásosságára, kétarcúságára. Emellett minden intellektualizmusa, intelligenciája ellenére utálja és szereti provokálni a prüdériát, a sznobériát és a kékharisnyákat, és nem szégyelli, hogy élvezi a damatos szőlőt, a jó bort, a rét illatát, a tengeri fuvallatot, a kucsmagombát, a valóságos, kicsit megereszkedett női testet, a modernizmus végének belátásából, a fejlődés és az innováció elvetéséből logikusan következett a modernizmus előtti művészet érvényességének elfogadása, a múltat végképp eltörölni vágyó agresszió helyett a kontinuitás helyreállításának, a klasszikus művészetben továbbélő értékek elismerésének igénye. Persze olyan módon, hogy közben elkerülje a múlthoz való merev ragaszkodás, a nosztalgikus kics csapdáját is. Éppen ezért, miközben autentikus, a harmadik szinten itt is látható festői könyvillusztrációkat készített klasszikus irodalmi alkotásokhoz, és festett is, 1985-ben műterem céljaira kibérelt egy elhagyott mozitermet, hogy abba bezárkózva, akár a legtágabb fizikai dimenziókban is körüljárja, legalább önmaga számára kipróbálja, hogy ebben a zavaros szituációban mit lehet, mit tud kezdeni a festészet klasszikus és modernista elemeivel. Vizsgálódásaiban a legkülönbözőbb megoldásokat alkalmazta, amelyeket most akár itt, ezen az egy termen belül is jól nyomon követhetünk. Első megoldási kísérletében a klasszikus és a kortárs festészet töredékeit, illetve a közelmúlt művészetének egymásnak ellentmondó kódjait kapcsolta össze. Ebben saját indulásakor készített képeihez nyúlhatott vissza, hiszen Konkoly számára a múlt és jelen együttélésének gondolata kezdetektől fogva evidencia volt, és ezt 60-as évek elején készített pop-art festményeinek az appropriation artot évtizedekkel megelőző klasszikus idézetei, Rembrandt, Goya, Tiziano, Georges de la Tour, Velázquez kompozícióit, motívumait a jelen festői nyelvével szembesítő kombinációi mutatják.